Szép estét kívánok, köszöntöm a Paletta magazin nézőit. A népdal szerelmesei számára is különleges estét tartogatott a Szent István Művelődési Házban megtartott koncert. Szórák Katalint és Tímár Sára ezúttal Cserta Balázzsal és Szabó Danival lépett fel, Kodály Zoltán és Bartók népdalgyűjtéseit tolmácsolták. A Szent István Művelődési Házban is bemutatták az Áthallások, Bartók és Kodály nyomában koncertet két hangra, két hangszerre. Szvorák Katalin, Kossuth és Liszt Ferenc díjas népdalénekes ezúttal egyik kedves tanítványával, Tímár Sárával közös estjén mutatta be elkötelezettségét, a két legenda a népi kultúrát újra felfedező és közkincsé tévő gyűjtő munkája iránt. Az est különlegessége volt, hogy Cserta Balázs húvos hangszereken még Szabó Dani cimbalomjátékkal egészítette ki a legősibb, legőszintébb hangszert, az emberi hangot. Ja Istenem, mi az oka? Nem sőt az enyémre soha. Annyira csodálatos tárház érzelmileg, az ember széles érzelmi skálája kerül ilyenkor előtérbe, és valóban a népdal az egy nagyon hálás dolog, amikor az ember népdalt énekel, mert önmagunkról vallunk, a lelkünk szólal meg a dalokon keresztül, a népdalokon keresztül. És hát azért is különleges, mert itt azért Bartók kapcsán nem csak magyarul fogok énekelni, nem csak magyar nyelven hangzanak el népdalok, de például szlovák nyelven is, méghozzá párosítva a magyar változattal, tehát a dallamok ugyanazon a dallamon szólnak, hol magyarul, hol szlovákul. Mindig nagyon szerettem mind a kettő népzenekutatónak a gyűjtéseiben vájkálódni, sőt, hát a Bartók annyira csodálatos világot nyitott nekünk meg, hogy nem csak a magyar népzenével ismerkedhetünk meg, hanem a szomszédos népek zenéjét is megmutatta nekünk, és hát például a szlovák gyűjtése az a csodálatra méltó, tehát ő az egyik legnagyobb szlovák népzenekutató mind a mai napig, amíg a szlovákok nem is akarják ezt belátni. És hát a műveiben csodálatosan megszólalnak ezek a motivumkincsek, a szomszédos népek zenéjének a motivumkincsei is, amivel mi is gazdagodunk, és én nagyon szeretem ezt a fajta nyitottságot, mert én úgy érzem, hogy ilyen nyitott lélekkel lehet élnünk itt a Kárpát-medencében. Nagyon imádom az ő gyűjtéseit, tehát én bárhol, bármikor koncertezem, mindig előveszem az ő által gyűjtött népdalokat. Zoborvidék a számomra egy olyan kincses bánya, ami kiapadhatatlan, és mindig tudok belőle új erőt meríteni. Én nagyon-nagyon örülök, hogy ez a koncert létrejött. A Művészetek Völgyében volt ennek az is bemutatója, és hát én a Balázzsal eddig nem dolgoztam, a Cserta Balázzsal, csak a Szabó Danival, és a Dani ajánlotta a Balázs, hogy mi lenne, hogyha így párosítanánk a hangszereket, és én nagyon boldog voltam, mert két olyan fantasztikus zenészre leltem, akik nagyon nyitottak, hihetetlen zenei virtuózitással bírnak, érzékenységgel, és hát a Sára pedig volt tanítványom, akivel szintén nagyon jó együtt énekelni, és jó a fiatalokkal együtt színpadra lépni, mert az ember ilyenkor mindig lelkileg még jobban fiatalodik. Tímár Sára a tanítvány méltó partner volt az egymásra hangolt népdalvarásban, csordultig telt az emberi énkely, a mélységes tisztaságú dalok, lélekmelengető, szeretetteljes dalok hallatán. Olyan vagy te rózsám, mint az engedelem, két piros korcán, játszik a szerelem.
a koncert számomra is nagyon különleges, hiszen a Kati válogatásában rengeteg új dalamot ismerhettem meg, és nagyon-nagyon szép szövegeket válogatott össze. Azt kell tudni, hogy én Szvarák Katalinnak 10 évig voltam a növendéke Szentendrén, a Vujicsics Tihamér zeneiskolában, és utána a Zeneakadémián is oktatott engem 1-2 alkalommal. Azt követően pedig Szentendrén a zeneiskolában én is a kollégája lehettem, és átadta nekem a stafétabotot, úgyhogy most már én vagyok ott a népi énektanár, egy másik kedves volt növendékével egyetemben. És hát nagyon szeretünk együtt énekelni, és nagyon szeretem azokat az alkalmakat, amikor elmehetek hozzá oda a Pili Szent Lászlói lakásba, ahol rengeteg éneket tanulhattam meg egész kicsi koromtól kezdve, és egy nagyon családias fészek van ott, nagyon jó ott együtt alkotni, és nagyon feltöltő erővel bírtak ezek az énekek és dallamok. Ebben a felállásban még nem muzsikáltunk így együtt. Ez egy nagyon-nagyon izgalmas felállás szerintem. Nagyon sok nehézséget is tartogat, hiszen minden egyes hangszer és minden egyes énekes külön figyelmet kap a közönség részéről, és hát nagyon nagy koncentrációt kíván az előadás. Ugyanakkor rengeteg művészi energiát tudunk belerakni, és nagyon sokat tudunk adni a közönségnek ezekkel a szövegekkel és dalamokkal. Az esten megtapasztalhattuk a népdal ma is élő hagyományainak, a folyton élő jelenségeinek összegyűjtése, maradandóvá tétele nem kizárólagos misszió, de olyan elkötelezettséget kíván, amely csak a kiválasztott igazak sajátja. Kodály konferenciát rendeztek az emlékév zárásaként Székesfehérváron, a résztvevők a magyar énekzene oktatás jövőjéről tanácskoztak. A Kodály emlékév keretében nagyszabású tudományos konferenciát rendeztek Székesfehérváron. A tanácskozáson a résztvevők a zenetudós pedagógus szellemi öröksége életben tartásának lehetőségeiről hallhattak előadásokat. Kodály Zoltán és Székesfehérvár kapcsolata az közismert, és kellően szoros is ahhoz, hogy ennek az emlékévnek a keretében egy nagyon széles program és rendezvény kínálat legyen, ami részben ezt a kapcsolatot, de talán ami még ennél fontosabb, Kodály Zoltán életművét mutatja be. Ő a szépre törekedett, a szépre nevelt, a zene eszközével, a magyar kultúra eszközeivel nevelt, és a mélyére is hatolt ennek a magyar kultúrának, mert ahogy mondani szokták, nem csak beszélt róla, hanem gyűjtött, hanem megmentett, hanem összegyűjtött, bemutatott olyan kulturális értékeket, amik valószínűleg az ő tevékenysége nélkül ma már nem is lennének itt közöttünk, mert hogy nem ismernénk őket. És ezért örülök ennek a mostani konferenciának, mert azt gondolom, egy ilyen emlékévhez a számos program, rendezvény, koncerten túl szükséges, hogy egy tudományos munkát is jelentsen, és egy ilyen konferencia keretében ennek eredményeit pedig a széles nyilvánosság elé tárja. Muhai Judit, a Csitári Emél Alapfokú Művészetoktatási Iskola művészeti vezetője, aki a Kossuth Lajos Általános Iskolával közösen szervezte a konferenciát, amondó, hogy a zenével, a zenei neveléssel nagyon sokat lehet adni a gyermekeknek. Úgy szerveztük a konferenciát, hogy előre mutasson, elsősorban az énekzene tanításban. Ehhez kapnak ötleteket, illetve a jelenlegi tudományos kutatás eredményeit fogják ismertetni. Elsősorban az énekzene tanárok számára, de mindenki, aki zenész, hiszen a zene mindenki. Itzés Mihály számára a Magyar Művészeti Akadémia tagjaként fontos az elvi gondolat, hűség és a nyitottság egyensúlya, a múlt jelen jövő hármasságának szerves egysége az énekzenei oktatásban. Oda egész életművel arról szólt, hogy a jövőt építsük, hát méltó a mai alkalom is ehhez a gondolathoz, mert ő a múltat is azért kutatta, azért idézte fel a műveiben a magyar múltat, hogy a jelenhez szólva a jövőt építse. És hát korai felismerése volt, korai, 41 néhány éves korában a Psalmis Hungaricus után, amikor megfogalmazta, hogy a jövőt
és a magyar zenei közüzlés csak úgy lehet javítani, építeni, hogyha a fiatalsághoz fordulunk. Éppen ezért nagyon szerencsés dolog, hogy itt Székesfehérváron, amely városhoz, Kodályt híres Szent István ének is köti, annak a megszületése 1938-ban, személyes látogatásai, és hát ugye Fehérvár közismerten a magyar zene pedagógiának azért egy fontos helye, hiszen az úttörők közé tartozott az énekzeneiskola alakításában is, és hát meg a régi zeneiskolai múltja is azt mutatja, hogy itt ebben a városban fontosnak tartják a zenei nevelést, és a mai konferencia tulajdonképpen felülnézetbe, oldalnézetbe, alulnézetbe, ki melyik előadó honnan közelít, tulajdonképpen erről a témáról fog szólni. Martyáni Judit a Kodály Társaság társelnökeként üdvözölte az eseményt, amely segíthet az énekzenei oktatás problémáinak feloldásában is. Egy örömteli emlékév után vagyunk most már, illetve a vége felé. Székesfehérvár nagyon szép programsorozatot állított össze, és ez a konferencia most így az ifjúsággal, a zenei neveléssel, kórusok részvételével, ez jövőben mutató valószínű. Hogy Kodály Zoltán mit gondolna, azt hiszem, hogy nem egyértelmű az öröm, és nem csak az övé, hanem a miénk sem, mert annyi minden változott, és tulajdonképpen nem pozitív irányba fordult az időkereke a zenei nevelés, meg az értékek a megőrzés szempontjából. Az ő, tehát Kodály Zoltán örökségét, szellemi örökségét nagyon sokan igyekszünk ápolni és továbbvinni, de nagyon nagy ellenszélben kell dolgozni. Minden esetre tesszük, amit csak lehet. A konferencia programjában szerepelt a Kodály Maraton is, ahol a résztvevők műfaji megkötöttség nélkül közvetítették Kodály Zoltán nagyívű munkásságának értékeit. Az Igézőben mutatta be Arany János Tolli című balladáját, Somos Ákos az idei Láncos Szegfő Alapítvány díjazottja. Az aranymű interpretálásban Szabó Dani segített cimbalom játékával a kiváló sportújságírónak. Nincs egy árva fűszál a tors közt kerülben. Nincs tenyérnyi zöld hely nagy határmezőben. Bogják hűvösében 10-12 szolga, kortyog, mintha legjobb rendin menne dolga. Hely pedig üresen vagy félig rakottan. Nagy szénás szekerek állogálnak ottan. Ösztömér kultágos, óri horgas gémmel, mélyen néz a kútba, benne vizet kémmel. Óriás szúnyognak képzelni valaki, mely az öreg fölnek vérét mosszíja ki. Egy Pécset végzett egyetemista, aki a magyar nyelv otthon van, és ráadásul azt is tudnunk kell, hogy a Merlin Színház színi tanodájában is kipróbálta magát, és egy teljes esztendőt töltöttél el ott, ahogy te fogalmaztál, egy ízlésformáló, gondolkodásmódot tanító értékelő esztendőt. És azt is tudjuk, hogy a vers mindig is a tiéd volt. Nem csak írsz folyamatosan, erről majd később, hanem a vers szeretete is benned volt mindig. A vers szeretet az embernek általában gyerekkorában kezdődik. Nekem a szüleim, illetve a családomban többen is magyar tanárok voltak, mi rengeteg verset olvastunk gyerekkorunkban. Vörös Sándor volt az első nyilván, akire mindenki emlékszik. És aztán később jött sok minden, de például nekem az egyik legmeghatározóbb gyerekkori versélményem az a Toldi. Volt egy ilyen dupla bakelit lemez, amin Básti Lajos mondta el az egész Toldit, és hát mi azt, ahogy manapság mondanák, rongyosra hallgattuk a tesómmal otthon, kívülről tudtuk az egészet, úgyhogy például most, amikor el kellett kezdenem megtanulni a szöveget erre az előadásra, akkor ez nem okozott olyan borzasztóan sok nehézséget,
mint egyébként ennek a 12 éneknek. Egyébként lehet, hogy a megtanulása nem lett volna egyszerű, de egyszerűen jöttek vissza azok a hangok. Bástinak az előadását letöltöttem a netről, megvolt, és jöttek vissza egymás után a sorok. Úgyhogy ez tulajdonképpen az, hogy a verseket szeretem, az majdhogy nem a Toldira vezethető vissza. Szép magyar leventék, aranyos vitézek. Ajbe keservesen, ajbe búsan nézlek. Merre, meddig mentek? Harcba, háborúba? Hírvirágot szedni gyöngyös koszorúba? Ej, ha én is! Én is köztetek lehetnék. Szép magyar vitézek, aranyos leventék. Ugyanakkor a vers szeretete, illetve a vers megértése, illetve tolmácsolása nem különben egy komoly feladat. Mennyit segített abban, hogy folyamatosan mondtál verset gyermekkorod óta, illetve amikor visszaemlékszel Jordán Tamás tanításaira, az biztos, hogy egy nagy lökést adott. Hát ez így van, és én a mai napig a leges, legnagyobb dicséretnek veszem, ha valaki azt mondja, volt már rá példa, még olyan is, aki nem tudott az én előéletemről, hogy a stílusában, a versmondásom, vagy az iskola az azt képviseli, amit a Jordán. Hát nyilván itt a magáról a versmondásról nagyon sok mindent lehetne mondani. Az ember az iskolai szavaló versenyeken elindul, és elmondja úgy a tanárai által kiválasztott verseket, ahogy azt általában mondják neki, hogy mondani kell. Aztán később jön rá, hogy igazából a versmondás az nem szavalás, hanem az akkor jó, hogyha tulajdonképpen az egy hangosan gondolkodás, hogyha az embernek ott abban a pillanatban születik meg az a gondolat, amit a költő már előtte akár 100 évvel megírt. És hát én ezt a fajta versmondást és előadást tartom jónak, és ezt próbálom csinálni, hogy azt érezze az a néző, azok a nézők, akik itt látják ezt az előadást, hogy ez tulajdonképpen egy természetes közlés. Csak egy nálam ezerszer szebben író, tehetségesebb embernek a szavaival kell közölne valamit, de azt én közlöm velük, és az nem egy szavalat. De van drága dolog otthon Nagyfaluban. Tán kigyúlt a ház, és úgy füstöl a kémény. Nagy kolonc köszönget a kútnél a gémén. A malacnép sír, díj, bórjú bárány véget. Apró marhanyákozom a szörnyűítél. A fehér cserét közt a betegse romba. Hogy kis vásárnál népesebb a konyha. Egyértelmű, ugyanakkor a mai divatos szóval élve nem engedted el a színházat, ahogy a verset sem, hiszen azért gyakorta találkozunk veled színházban, és azt gondolom az írásaid is azt bizonyítják, hogy figyelsz a színházi történésekre. Hát igen, nekem ez egy nagyon nagy szerelmem. Én, hogyha egy kicsit máshogy alakult volna, vagy én egy kicsit másmilyen lennék, talán lehettem volna egy nem különösebben csillogó-villogó színész. Nagyjából ennyi tehetségem volt hozzá, de nem így alakult, és most én azt nagyon nagy örömmel fogadtam el, hogy én vagyok a színházi világban a hierarchiának azon a pontján, hogy azt mondják, hogy a jó színész az jó színész, a jó rendező az jó rendező, egy jó díszítő munkás az egy jó díszítő, mindenkinek megvan a helye, és én úgy fogalmaztam meg, hogy én akarok lenni a jó néző. Tehát én az, akinek érdemes színházat csinálni, mert én nagyon nyitott vagyok rá, és nagyon szeretem, és próbálom megérteni, és hát tulajdonképpen azok, amilyen élmények engem érnek nézőként, azokat próbálom egy kicsit ilyenkor, ha néha én állok ki színpadra, szintén felhasználni. Feltámad lelkének szennyes indulatja, és nagyfejű legényit íszókkal bíztatja. Hé, fiú! Ám ott ül egy túlzott magában, orrát szárnya alá dugta nagy buvában. Gunnyaszt vagy dög is már, lássuk felrepül-e, meg kell a palánkot döngetni körül-e. Igen, ezeket olvasom a különböző blogokban, illetve a woman.hu-n. Azt hiszem, hogy az egy remek ilyen értelemben, hiszen a Détot Krisztályik azért tudják, hogy kit fogadnak be, ha úgy tetszik maguk közé. Viszont egy kicsit az írásról még térjünk vissza, annál is inkább, mert hogy a színészet és a vers, illetve az írás, a szép irodalom is, tehát nem csak a sporttárgyú cikkekre gondolok, nálad kézenfogva jár. Hát én ezt talán azért kicsit túlzás, hogy szép irodalmi szövegeket nem írtam még, illetve hát voltak olyan cikkek valóban, amit talán a témájuk komolyabb volt, és úgy próbáltam megfogalmazni,
de azért a szép irodalom az egy nagyon komoly dolog, és az a tényleg óvatosan kell bánni. Imádok olvasni, és nagyon nyitott vagyok mindenre, tehát nagyon szeretem az igényes szövegeket, nem csak a színpadi szövegeket, hanem nekem egy jó publicisztika, vagy akár egy jó glossza, egy jó vezércik, az ugyanolyan örömet tud okozni. És hát ha én írok, akkor próbálok mondjuk viszonylag egy normális, sajátos stílusban megnyilvánulni. Nyakán ült a búja, oldalát kikezdte annak sarkantyúja, és mint bezárt paripa, mely fölött az ól ég, szíve a mellében a kép hánykolódék. Bújdosik az érem, bújdosik a nádon, nincs hová lehajtsa fejét a világon. Hasztalan kereste a magánosságot, mert beteg lelkének nem lehet orvosságot. És mint a toportján, ha juhász kergette magát, egy kiszáradt nagy nádasba vette. Nagyon fontos volt nekem, és azt hiszem, hogy az egész Somos családnak ez a nyár, mégpedig azért, mert hogy a fiadról kiderült, hogy egy rendkívül tehetséges versmondó. Még nem kész, mondom én, de ennek ellenére azt hiszem, hogy büszke lehetsz rá. Hát óriási büszkeség és sajnos fájdalom is, mert ugye édesapám tavasszal halt meg, és ő már nem láthatta ezt, illetve látta ő szerencsére még azért a Mátét verset mondani. Nem akarok nagyon itt a személyes vizekre evezni. Számomra egyszerűen elsősorban megdöbbentően örömteli volt. Tehát én a Mátéval, amikor gyerekkorában sokat foglalkoztam, játszottunk, ő sokáig nem mutatta ezt, hogy olyan nagyon különösebben érdekelnék a versek, és aztán most, amikor a versünnepen elindult, és be is jutott a döntőbe, akkor én valami elképesztő boldogsággal láttam, hogy szólaltat meg szövegeket. Többféle módon lehet nyilván egy verset jól megszólaltatni, nem kell, hogy valaki olyan szinten megélje az egészet, mint ahogy esetleg én megélem, de a Mátéban van egy, én úgy látom, hogy van egy ilyen jó természetes adottság, hogy jó ki tud állni és el tud mondani, és aztán, hogy te mondtad, nyilván ez majd még alakul, de nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy szereti. Kertre nyílik a ház egyik ajtócskája, ott van Toldinénak a hálószobája. Rozmarin bokor van gyászos ablakában, a körül lesküldik a fiú magában. Ez a Toldi mindannyiunk gyermekkorának kedves, a trilógiából az első, és nagyon-nagyon fontos mindenféle értelemben, Arany Jánosnak is fontos volt, ahogy Petőfinek is fontos volt, ahogy a minden irodalmat szerető embernek ennyi idő után szintén fontos. Milyen a te Toldid? Arra törekedtem ennél az előadásnál, hogy ez egy színpadi változat legyen. Nyilván el lehet mondani a Toldit gyönyörűen, el lehet mondani a Toldit nagyon hatásosan. Arany szövege az gyakorlatilag leugrik a könyvről, tehát ha az ember megszólaltatja, akkor az már önmagában egy hatás. De én azt gondoltam, hogy amikor ezt az egészet kitaláltam, hogy legyen ebből egy olyan színpadi produkció, amiben mozgások, gegek, színpadi akciók vannak, és az egész történet az ne egy balladisztikusan vagy epikusan elmesélt dolog legyen, hanem egy színpadi történés, és hát találtam egy szenzációs partnert, ahogy én azt megálmodtam, hogy egy cimbalmossal csinálom meg, Szabó Danival, gyakorlatilag az első perctől egy hullámhosszon vagyunk, pedig előtte nem is ismertük egymást, és az, hogy ez az egész produkció ilyen lett, az nagyon nagyban az ő érdeme. Nyilván volt ennek egy előképe, bár én nem láttam azt az előadást, de nagyon sokat olvastam róla, ugye Csőre Gábor játssza ezt a Pesti Színházban most már évek óta óriási sikerrel, szintén egy ilyen színpadi mozgással, ötletekkel feldúsított Toldi előadást. Kitaláltam egy interiört, kitaláltam egy közeget, ahol ez az ember egyszer csak olvassa a Toldit, és aztán elkezdi előadni és eljátszani, és az összes tárgy, ami a színpadon van, az ezt szolgálja. És én azt szerettem volna, hogy ez egy olyan izgalmas színpadi produkció legyen, hogy aki végignézi, az rájöjjön arra, hogy maga a Toldi is egy hihetetlenül élvezetes, fantasztikus költemény. Jaj, miért, hogy öcsérnek már ez is késő jön? Elment. Bújdosóvá lett az egész földön. Hová nem lett, elveszett az útja. Éle, hale már most, a jó Isten tudja. Neki világ és törvény szerint vége. Tehát egy erős ballada, és nem kevésbé erős dramaturgia hozzá.
Így van, hát a Tolli tele van drámai történésekkel. Maga az egész alaphelyzet és maga az egész történet, ugye az egy elbeszélő költemény, de egy drámai eseményeket elbeszélő költemény, és a Toldi figurája maga egy hihetetlenül drámai alak. Tehát jóval több annál, hogy egy nagyon erős, szép, nagyszál magyar gyerek, hanem ő benne ugye az iszonyatos fizikai erő és a belső lelki háború, ami dúl, az okozza tulajdonképpen az ő tragédiáját, illetve az ő drámáját. És hát ezek elképesztő lehetőségeket nyújtanak, nem beszélve aztán a mellékszereplőknek a felskicceléséről. Felmegyek Budára. Bajnok katonának. Mutatok valamit ottan a királynak. Olyat, ami nem lesz bátyám szégyenére, sőt, irigység miatt megreped a lépe. Többet is beszélne még a szülőjének, ha alant az ebek nem üvöltenének. Hát felkutattad a mélységeit, ugyanakkor nem tévedek nagyot, ha azt mondom, hogy lubickolsz ebben? Nem tévedsz, nagyon szeretem. Ugye most, amikor beszélgetünk, a második előadás előtt vagyunk, az első megvolt. Nagyon fárasztó, a végére érzem mindig azt, amikor próbáltunk is, hogy tényleg leszívja az embert, de valóban magát a szöveget is élvezem, iszonyatosan szeretem a Dani zenéjét, azt, hogy együtt tudunk közreműködni a színpadon. És szerencsére azt láttam, hogy a közönség is nagyon a figyelmével tulajdonképpen az aktív résztvevője volt az előadásnak. Kalászmódra hult az ellenség előle. Védte az erőtlent, a királyt, országot. Csoda dolgairól írt a krónikákat. Senki sem állhatott ellent haragjának. De ingét is odaadta barátjának. S ha nem elengedett senki az országgal, örömes tanyázott a víg cimborákkal. Kedves nézőink, köszönöm figyelmüket, találkozunk a jövő héten kedden, ugyanebben az időpontban, ugyanitt. Viszontlátásra!